Ordibálok? Igen, hangosan beszélsz. Nem beszélik hangosan. Oda menni. Nem fogja. Ő az én testvérem Zoltán, akinek mindig igaza van, s aki egy vérbeli vadász idestova 10 éve. Ez pedig itt én vagyok. Nekem a horgászat a fő hobbim, és egy jó ideje a filmezés. Mindketten átlag emberek vagyunk, és egy területen sem vagyunk profi. De a feszültség már gyerekkorunk óta jól érezhető között. Nem érdekel. A lényeg, hogy az egyik napon elhatároztuk, hogy fogjuk a hobbiainkat és egybegyúrjuk filmek sorozatába, mikben bemutatjuk, milyen is egy vadászat, vagy akár egy horgászat a mi szemszögünkből. Ez itt a Vadkaland. A mai részben ellátogatunk ide Zilcre, ahol igen szép a kilátás, és ahol ebben az időben nagyon fontos a vadászok szerepe. Ilyenkor júliusban, a gabonafélék érésekor, a vaddisznók, szarvasok óriási kárt tesznek a gabonákban. Zirc erdősült terület, de rengeteg mezőgazdasági terület is fekszik a környékén. Ezeket próbáljuk most majd megvédeni egy vadkár elhárítás folyamán, ahol vaddisznókra fogunk vadászni. Tartsanak velünk! Ezeket minek hozod? Hát nem mondtad, hogy ott van egy haverunk, van neki valami horgásztal, gondoltam lesz rá ide, akkor elmúlok, specázok egy De kicsit. most vadászni megyünk, nem horgászni. Hát jó, de hát annyi időm csak tesz, nem, hogy horgászok. Na jó van, tedd be, csak menj már vissza, a kis kamerát bent hagytam, jó? Na, lehetünk is. Még sosem voltam Zircen, miről azt mondják, hogy csodálatosan szép hely. Rengeteg erdővel és csodás kilátással. Mivel én horgász vagyok, ezért nagy izgalommal vártam, hogy idegen vizeken gyűjtsek újabb horgász élményeket, mely izgalom rögtön az elején kis bosszúságot okozott. No, láttad a kis kamerát, hogy hol van, találom. Te raktad be, amikor a botjaiddal szenvedtél. Nem emlékszel? Ő tényleg mondtad, hogy rakjam be, de én nem raktam be, elfelejtettem. Ne csináld. Esküszöm, nem raktam be. Nem fogok visszafordulni, az biztos. Mert hát menjünk már vissza, nem tudom felvenni, de nem tudom felvenni a távol. Ha visszafordulunk, akkor nem fogunk lőni semmit, elmegy a szerencsém. Hát de hogy vegyem fel a távoli dolgokat, ezt muszáj felvegyem, már nem tudom felvenni. Én nem hiszem el, hogy ilyen. Hát mi alig jöttünk még, hát 50 kilométert, igen. 58, de hát az nem sok. Akkor Na, menjünk már vissza meg. Nem hiszem el. Hála nekem, vissza kellett fordulnunk, de reméljük, hogy a vadászbabona emiatt nem teljesedik be. Hosszú út várt ránk, még nem egy apró félreértés miatt újabb időt vesztettünk. De meg mindig belezavarsz, nem hiszem el. Hát 20 kiló vagy 20 méter jöttünk túl rajta, miért nem izéljön? Nem lehet visszatolatni autópályán. Mert nem lehet. Nem igaz, hogy ilyen van. Hát ez Miért kell beleszólni, amikor vezet? Most de a GPS így mutatta előre. de nem érdekel a GPS, mit mutat? Hát. Innestől kezdve többet nem szóltam bele a navigálásba. Így végre megérkeztünk Zilcre, hol a horgásztó látképe jelezte utunk végét. Ja. Üdvözöllek benneteket! Csak. Hogy utaztatok? Kicsit hosszú volt, de Hát, nincs közel, az biztos. Na gyertek beljebb! Na, estére a haditerv a következő lesz. Van egy völgyben egy jó kis gabonatábla. Elméletileg nagyon járják, úgyhogy azt fogjuk majd megnézni. Lesvadászat lesz, úgyhogy úgy készüljünk. Aztán majd meglátjuk, hogy még világosban megjönnek, vagy később, úgyhogy lehet, hogy ki kell tartani, hogy akár reggelig is. Az általunk védendő búzatáblához kocsival mentünk, ahonnan gyalog fogjuk folytatni utunkat a lesig. Mi kell a vaddisznó vadászat az egyik? Puska, meg vaddisznó. De most komolyan, mi kell hozzá? Amivel mi vadászunk, az egy 270-es Winchester. Igazából Magyarországon legelterjedtebb a 30-06-os. Azt használják. Én ezt szeretem, mert ezzel szabad kézből ugyanolyan pontosan tudok lőni. Igazából lehet lőni kocát, süldőt, malacot, kant, de mi azért megpróbáljuk kimélni a kocákat.
Inkább megpróbálom kiválasztani egy süldőt vagy egy kant. De nézd csak, milyen károkat csinál. Miért ezt a disznó csinálta? Ezt a disznó csinálta. Így kitapossák, vagy fekszenek itt, vagy mit csinálnak? Belemennek, tapossák, zabálják. Itt is van. Milyen nagyra nőnek meg amúgy a vaddisznók? Hát ilyen, nálunk nem másfél, másra 2. Annál nagyobbra nem, de hát ez is ritka igazából. Mert azért intenzív a vadászat, és nem nagyon kevés disznó nő meg akkorára. A gondolat, hogy megint felülünk egy magas lesre, kissé kedve metszegi. Mert bevallom, tériszonyom van. Ez meg micsoda? Nézd már meg, mi ez a picike les, hát. Milyen kicsi les, hát ezek ilyenek. Mi? Nézd már meg, milyen kis picike, hát milyen mikróba. Hát ezek mobil-les. Állj már mellé, micsoda? Mobiles? Mobil-les. Az meg mi? Az a lényege, hogy attól függ, hol van batkár, oda viszik őket. Ha nagyon hosszú lenne, mire raknák fel? Ezt fel tudják rakni egy futóra, és oda viszik, ahol Hát állj már mellé, nézd már meg, milyen kis picike. Ennek ilyennek, nem kell magasabbnak lenni. Hát ettől nem lesz tériszonyom, az biztos. Szokásos Tyson-féle felrakás. Meg kéne már tanítani, létrán felmenni. Miután kellemeset csalódtam a lesben, kíváncsi lettem, hogy mire is számítsak. Most arra kell számítani, hogy valószínűleg ebből az erdősávból fog kiváltani a vaddisznó ebből a búszatáblából, ami a hátunk mögött található. Ha még időben kijön, akkor megpróbáljuk elbírálni gyorsan, hogy mi az, koca, süldő, kan. Ha tudunk, válogatunk belőlük, és meg kéne lőjük azelőtt, mielőtt beér a búszatáblában, mert ott már sokkal nehezebb meglőni. Ez akkor most az a lényeg ennek az egésznek, hogy itt ezt a mögöttünk lévő búza mezőt megvédjük a vaddisznóktól? Igen, megpróbáljuk, hogy minél kevesebb kárt okozzanak benne, így kilőni belőlük egy párat. De akkor Ebben utána is elriasztani őket. utána akkor nem jönnek már ide-vissza, vagy? Visszajönnek, de pár napig nem fognak azért, ha itt egy süldőcsapatból kilősz egy süldőt, akkor valószínűleg nem fognak egy pár napig erre járni. Árgú szemekkel figyeltünk minden mozgásra és apró neszre, miközben az idő telt. Még nem egyszer, csak fontos dolgon támadt. Igen. De nem ennyi épésé, tartsd vissza. De nem bírom visszatartani. Akkor is tartsd vissza, mert vadászni jöttünk és megérzik a szagát. De nem kell pisélnem kell. Nem érdekel, tartsd vissza, mert megérzik a szagát. Nem lehet Hát akkor mit csináljak? Nem bírom visszatartani. Várjál, megiszom a vizet, azt pisilj az üveg. Hagyjál már, ilyen hülyeség, nem Dehogy tudok nem. vissza. Miért pisilnék az üvegbe? Hagyjál már, soha nem pisiltem. Figyelj, menj le, az pisilj ebbe, mert megérzik a szagodat. Ne szívassál. De komolyan, nem lehet. Miért van Vagy ilyen tartsd vadászokás, vissza. vagy mi ez? Igen, nem lehet pisilni ilyenkor. Én fogtam. Pisilj bele, menjél le. Csak nem menj messzire, Mondom, hogyha van valami ízé. majd piszegek. Piszegék, akkor nem hiszem el az. Üvegbe kell pisilnem. Nem voltam benne biztos, hogy bátyám valóban igazat mond. De megtettem, amire kért. Hol voltál? Hogy hol voltam, már pisiltem. Hát de itt fütyültem, hogy gyere már. Hát de minek fütyül része? Meg kidugta egy disznó a fejét. Nem is tudsz fütyülni. Jó, hogy nem tudok fütyülni, de nem hallottad, hogy piszegek, azért fütyültem. Én tehetek róla, hogy Nem mentünk volna el, kibírtad volna egy kicsit, lehet rábírtunk volna lőni. Most visszadugta a fejét. Hát kint volt majdnem az egész test. És most mi van? Már nem fog visszajönni, vagy mi? Honnan tudja, most már maradj csendbe, várunk át, ha kijönnek. A rossz időzítésemről messze földön híres vagyok, s talán az említett vaddisznóról miattam végképp lemaradtunk. De ahogy tovább várakoztunk, egyszer csak halkzörejek ütötték meg a fülünket, az erdőt elhagyva. Egy süldő, veszed? Veszem. Most várunk még egy kicsit, ugye, hogy ez kiszenvedjen, nem megyünk még, ugye? Miért félsz? Nem, csak
kiszenvedett már, vagy nyakon lett lőve, vagy a környékén. De sose lehet tudni, hogy még az mit tudom én. Az nem fog már feltámadni, hanem várunk még egy kicsit, mert lehet, hogy van még bent az erdőben, mert jár ide több disznó a vadőr szerint. Jó van akkor. De látszódik. Látszódik gyengén. Ott jön. De mi az? Süldő, lőhetem. Lőheted. Szevasz. Igen, lőttünk egyet. Meg rálőttem még egyre, de szerintem hibáztam. Kijössz? Vagy 5 perc ma itt vagy? Jó. Jó. Addig lemegyünk, megnézzük őket. Szevasz. Na, ki fog jönni a vadőr? Most lemegyünk, megnézzük a hibázást, ami szerintem hibázás, meg megnézzük a másik disznót. Ja? Biztos, hogy mellé lőttél. Szerintem 100%, hogy elélőztem, amikor meglátjuk. Úgy az lenne nekem, hogy itt fekszik mellettünk sebezve, azt nekünk fog jönni, mert annyi ilyen vadász történetet hallani, hogy nem szeretem, hogy meghaladnak nekem. Itt a kutya, Tobi. Ha bármilyen valami sebzés, a kutya rá fog menni és fogni fogja. De biztos, hogy nem találtam. Ne izguljál. Jó, van. Mindig fosog. Nem fosok, csak találtál vérnyomokat. Itt váltott be a disznó, de se a kutya nem talál semmit, se én se látok semmit, úgyhogy valószínűleg igazam van is elérődtem. Akkor most még megnézzük a másikat. Most megyünk, megnézzük azt, ami ott van fent. Ez egy tavalyi kis kocasüldő. Kicsit magas lövést kapott gerinc alatt. A vadőr tipjének köszönhetően sikerült megvédenünk valamelyest a búzatáblát, és elejtenünk az első vaddisznónkat, mivel elérkeztünk az első esti vadászatunk végéhez. Mára végeztünk, mert most már lassan elmúlt éjfél, hajnal 4-kor viszont kellünk kell, mert megyünk kicserkelni. Mai napra ennyi. Másnap reggel kora hajnalban ébredtünk, Ez meg hol a francban? de számomra az esti pihenés nem sikerült fényesen. Nem hiszem el, hogy el tud tűnni, hát már elindulni kell. Hát te itt vagy? Hát már hol lennék? Hát fent kereslek. Mit csinálsz te itt le? Semmi, lejöttem, csíptek a szúnyoghoz, nem tudtam aludni. Azt passziánszozok egy kicsit. A családban én vagyok az a személy, aki ha bemegy egy házba, ahol mindössze egyetlen szúnyog van, akkor azt tuti, hogy az én véremet fogja szívni egész este. Megérkeztünk a területre, cserkelve fogunk vadászni. Az a lényeg, hogy te kövess engem, mindig próbálj meg mellettem maradni. Körülbelül olyan 600 métert fogunk sétálni, mire odaérünk a búzatábla széléhez. Ha sötét lesz, akkor várakozunk egy kicsit, hogy kivilágosodjunk, és a visszatérő vadakból megpróbálunk lőni valamit. Ezúttal jobban örültem volna, ha inkább lesre ülünk, mert sosem szerettem sötétben sétálni. Tényleg nem találkozhatunk közvetlenül vaddisznóval, miatt így ki elég, vagy valami. Vadászni jöttünk, bármikor találkozhatunk bármivel, hát kint vagyunk az erdő. Ne kérdezz már hülyeség. Hát jó, de hát most miért azért messzebb vannak, azok nem jönnek ilyen közel. Hát itt laknak. Hát azért jöttünk ide, bárhol lehet. Most előttünk is átléphet egy vaddisznó, egy szarvas, egy ősz, bármi. Kissé aggaszt a tény, hogy bármikor összefuthatunk velük, nem szívesen lennék vaddisznó de... Ne beszélj már hülyeségeket. De a vaddisznók nem támadnak ok nélkül emberre. Abban az esetben támad csak meg, esetleg ha a koca is félti a malacait, vagy ha egy sebzett disznó visszafordul, de igazán nem jelen. Várj egy picit. Mi az? Nem hallottad?
szaladt volna felénk. De valószínűleg egy ősz szaladt át előttünk. Én se láttam, de a járásából, hangokból lehet hallani. De menjünk tovább. A gondolat, hogy mi itt veszélynek vagyunk kitéve, csak nem hagyott nyugodni. Ezért megkértem bátyámat, hogy mesélj el az eddigi legveszélyesebb helyzetét egy vaddisznóval. Hát, ha attól majd megnyugszok. Hát az egyik, ami olyan veszélyesebb volt, átszalt előttem egy olyan mázsa körüli 18-as agyarúkan. Futáboldal lőttem neki az árokparton, össze is esett gyönyörűen. Láttuk, hogy rúgkapál még, a vadőrrel voltunk, és hagytuk, mondom, biztos mindjárt kiszenved. És mindig rugott magán egy kicsit, kúszott előrébb. Kérdeztem is a vadőrt, hogy rálőjek. Mondta, hogy nem, hát mindjárt ki fog szenvedni. És egyszer hirtelen felugrott és nekem támadt, és 4 méterről tudtam lelőni. Úgy elég közel volt már. Szuper. Talán jobb lett volna, hogy ezt nem hallom. Most jobban izgulok, mint eddig. Ott van az a feketesség középen, az disznó szerintem. Én nem látom. Lehet csak főcsomó. Most eltűnt, mintha mozog. Nem látom. Van középen az a világos fész, és ott van egy ilyen fekete font. Pedig ott volt. Most nem látom. A magas gabona miatt nem láttuk jól, hogy milyen nemű vaddisznóval állunk szemben, ezért bátyám rácserkelt. Ahogy lassan közeledett, a disznó egyre jobban megmutatta magát. Majd kisvártatva én is bátyám után indultam, hogy minél közelebbről tudjam felvenni az esetleges lövést, mi lövés elmaradt. Ahogy fentről is látszott, volt egy disznó a búzában. Közelebb cserkeltem hozzá, de nem bírtam pontosan eldönteni, hogy kan-e vagy koca, ezért nem lett meglőve, de megyünk tovább, hát találtunk még valamit. Tovább folytattuk a vadkár elhárítást, de több vaddisznóval nem találkoztunk. Ezért kis idővel később visszatértünk a vadászházhoz. A reggeli vadászat után egy kis energiapótlás következett, majd a vadőrünk felajánlásával nekivágtunk, hogy megismerjük a területet. Először a Királykúti Vadásztársaság trófeáit csodálhattuk meg, majd az ott lévő vadaskertben meglátogattuk Bercit, a dámszarvast. Berci, gyere! Bemutatom az egyik szerint dámbikánkat, Berci. Gyere, Berci! Gyere! Rögtön jön. Aha. Gyere, Berci! Gyere! Szia! Jaj, de kis aranyos. Jaj, na a kezemet edd meg. Hello. Ezek ilyen szelidek. Szia! Fogd meg az agancsát, milyen 4 éves akkor? milyen plüss. Milyen? Mi? Az komoly. Hát de miért? Ilyen nem mindegyiknek az aggancs? Így van. De ez azért, mert most nő vagy fejlő? Úgynevezett barka, ami rajta van, és akkor ha elérte a kifejlett méretet, akkor ez dörzsölik le, és utána kapja meg a végleges színét. Aha. Miután Bercitől búcsút vettünk, a terület csodás kilátásaiban gyönyörködhettünk. A Királykúti Vadásztársaság dimbes-dombos vidéken terül el, mi egy igazi természet adta kincs, csodás látnivalókkal. Ez 6000 hektár nagyvadas terület, ami nagy részben disznó és gímszarvas az állomány. Gőzből 30-40 darabot szoktunk kilőni. A dám és a muflon nagyon kis mennyiségben jelenik meg a területen. Úgy gondoltuk, ha már a vadkár elhárítás miatt vagyunk itt, megnézzük, hogy milyen módszereket használnak ebből a célból. Egy vadkár elhárításban használatos eszköz a hangágyú. Használják halastavaknál is. Egy időzítő, ami szikrát ad, és PB palackon keresztül berobbantja a gázt. És akkor ettől elméletileg elmennek a vadak? Hát mindegy puskalövés, akkora hangja van neki körülbelül. Aha. Bár egy idő után megszokják, és ugyanúgy folytatják a károsítást, úgy. Így kiturkálják. Kis krumplit is megeszik. És ez mi? Vaddisznók? Vagy mik csinálnak? Vaddisznó szarvas. Aha. De leginkább vaddisznó turkálják. Az igaz. Ezt úgy hívják, hogy pakó. Ez ilyen kalászból van. Összerágja a disznó, kiszívja belőle a belső részeket.
És ilyen lesz belőle. Ez maga a külseje a gabonának. Azt is szokták mondani a helyiek, hogy bakózik a disznó. Ahogy telt az idő, rájöttem, hogy igen komoly munkátok folynak a vadon élő állatok okozta károk megakadályozására, ami nem kis pénzt, időt és energiát emészt fel. De a vadkár elhárítás mellett jelentős szerepet kap a vadetetés is. Hát ez egy automata szóró, meg úgy hívják. Igen. Területünkön egy 20 darabot üzemeltetünk, ami bizonyos időközönként kiszórja a kukoricát. Ez nagyon időtakarékos, ugye, mert egyszer föltöltöd, vagy kétszer egy hónapban, és attól függ, hogy hány kilóra állítod. Itt azt a mennyiséget minden nap és minden időszakban kiteszi. Ide állok, hogy egy kicsit látszódja, hogy mekkora nagy is ez az etető, ugye? Messzebbről sokkal kisebbnek tűnt, de én legalább van vagy egy 6 méter magas. Ugye a vadaknak is szüksége van, hogy megfürödjenek néha-néha. Ez a bogarakat, kullancsokat, ilyesmit kihozza a bundájukból. És ebben mindig van víz? Hát általában nagyobb szárazságú, a tavalyi évben azért hordtunk ki vizet, de idén azért elég jó mennyiségű vízünk van. Felfedező útunk végéhez közeledve a vadőrünk bepillantást engedett a vadásztársaság szívébe. Ez nagyon durván néz ki. Itt alattunk a nagy szakadék. Ez a gyakorlatilag a társaság szíve területileg. A magas bakony keleti része, ez az úgynevezett magterülete a társaságnak. Ez gyakorlatilag 80%-ban erdősült terület, ez főleg a bőgés és a téli időszakban kiváló. És milyen magasan vagyunk most úgy nagyjából? Hát a Körishegyet most éppen nem látjuk, ahol van a honvédségi radar, az 715 méter, tehát ahhoz viszonyítva olyan 600-as magasságban lehetünk. A lenyűgöző kilátás után nekivágtunk a visszafelé vezető útnak, miközben egy gyerekkori álmom vált valóra. Érdekes. Az igen. Itt vagyunk egy kis mamutfenyőnél. Gyerekkoromban álmodoztam róla, hogy egyszer végre látok egy mamutfenyőt, de sose gondoltam, hogy ez Magyarországon fog megtörténni. Úgyhogy itt vagyok, a bakonyba, igen. Öleld át az energiát, vedd át. Az energiát, megnézzük, hogy mekkora nagy vagyok hozzá. Miután megtudtam, hogy nem csak ez az egy mamutfenyő létezik a bakonyban, így a többit is meglátogattuk. Kiderült, hogy a 30 éves korában elhunyt repülőtiszt Pejacsevics Pál emlékét őrzik, ki ezen a helyen lőtt utoljára szarvasbikát, s kinek apja gróf Pejacsevics Endre állítatott emlékkövet 1939-ben a mamutfenyők oltalmában. Az emlékeket őrző mamutfenyőkkel körutunk a végéhez ért. Itt az ideje tovább folytatni a vadkár elhárítást. Ezúttal egy keveset látogatott vadászleshez közelítettünk, miközben a kitaposott helyek és a tömérdek sok bagó jelezte, hogy itt bizony nagy a mozgás vaddisznó fronton. Sokat várakoztunk, de mindössze egyetlen szarvas mutatta meg magát, miközben bátyám dolga végeztéből tért vissza a természet lágyöléből, ki Tyson kutyánk váratlan megzavarása miatt majdnem szívinfarktus kapott. Nézd, pont az rohan felé van. Napokig jártunk ki a területre, s virrasztottunk hosszú estéken át, mire lassan rájöttem, hogy a vadkár elhárítás nem is olyan könnyű, mint azt hinné az ember. A 6000 hektáros területen nehéz úgy időzíteni, hogy egy vaddisznó pont a puskacső útjába kerüljön. Ráadásul én szerettem volna látni a hatalmas koronákkal rendelkező gimbikákat, de sajnos egyet sem sikerült kamera végre fognom. Mikor már pont a hazamenetel gondolata kezdett el foglalkoztatni minket, az egyik reggel egy vaddisznó került a látómezőnkbe. Állj meg! Hallod? Itt vannak bent a disznók bal oldal. Kapcsold le a lámpát. Hallod, itt recsent. Megnézem mindjárt keresővel. Na most hallom én is. Most dugja ki a fejét. Én nem látom. Szürke fejű. Búzába most jön be. Teljesen szürke a feje. Valószínűleg egy kan lehet. Meglőjük. Mindjárt számolok 3-at és megpróbálom megvilágítani és meglőjük.
mert nincs még annyira kivilágosodva. Jó, oké. Na akkor figyelj. 1, 2, most. Szerintem elkapkodtad. Ahogy ide értünk, hallottuk, hogy motoszkál valami a búza szélében. Láttunk egy disznót, rálőttünk. Most várunk egy kicsit, mert ha sebzett a disznó, a búzában nem megyünk be, nehogy megtámadjon minket. Véleményem szerint nem lehet ilyen gyorsan célozni és találni, de bátyám Bátig állítja, hogy ő bizony eltalálta, és nála lámpázáskor ez a természetes reakcióidő. Így pár perccel később, mikor kissé kivilágosodott, kételkedve indultam a vaddisznó keresésére, minek végén kiderült, hogy neki volt igaza. Egy nyaklövéssel sikerült terítékre hozni a disznót a búzából. Igazából ez egy babos disznó, fekete foltjai vannak, szakála. Ha jó megnéz, az ember kannak nézhető, de ez nem egy kan, hanem egy koca. Sajnos előfordul ilyesmi is vadkár elhárításon, mert pontosan nem lehet mindig felismerni. Külső jegyei alapján annak tűnt, hogy kan, de igazából egy koca sikerült. Ezt kizsigereljük és visszük be a vadászházhoz. Mint megtudtam, a kandisznók júniusban dobják le a sötét téli bundájukat, még a malacokkal lévő kocák általában jóval később, augusztusban. Így sajnos akaratunk ellenére ejtettük el ezt a kocát, de a jó hír, hogy az ott létünk alatt malacok nem bukkantak fel, ami arra enged következtetni, hogy már leváltak az anyjukról. Nem sokkal később egy újabb vaddisznó tűnt fel úgy 400 méterre a távolban, amint pár szarvas felé közeledett. Közelít a szarvasok felé. Úgy látszik, hogy a szarvasok nem nagyon szeretik a vaddisznókat. Fortuna istennő talán mégsem akarja, hogy hazamenjünk, ezért elhatároztuk, hogy maradunk még egy estét, mielőtt nekem támadt egy remek ötletem. Megkajálok, utána kimegyek, pecázok egyet. Minek mennék ki pecázni, inkább feküdj le aludni, mert este kint kell legyünk sokáig. De hát, ha már hoztam a pecát, hogy menjek. Fáradt leszel, aztán este megnyomod. Nem leszek fáradt. De Kissé nehezen, de sikerült meggyőznöm őket, hogy van idő a pecázásra. Majd még azt is elértem, hogy bátyám segítsen elvinni a cuccaimat. Megérkeztünk a horgásztóhoz, megyünk és keresünk valami jó kis horgászhelyet. Na már meg is találtam. Ez tökéletes lesz a számomra, van elég hely és alacsony a part. A víz pedig csodálatosan tiszta. Itt az ideje kipakolni. Miután bátyám nagylelkűen segített kihozni a felszereléseimet, úgy döntött, hogy egy rövid ideig megnézi, mit művelek a parton. Az etetőanyag, hagyományos kis vaníliás dara, egy kis csemege kukorica, és persze egy kis víz hozzá, hogy összeálljon, ugye? Ám ez a jó bevált módszer, ami az etetőanyagot illeti. A halcsali, nálam az évek óta bevált pálinkás cukk kukorica. Nem tudom miért, de a halak ezt nagyon kedvelik, és az illata tényleg jó, úgyhogy én ezzel fogom megpróbálni majd a horgászatot. Mivel nem ismerem a vizet, ezért a féltvőrzött gyerekkori botomat használva állapítottam meg, hogy a víz igen mély. Majd csúzlival kezdtem meg a beetetést, miután gyorsan felcsajiztam a horgászbotokat és bedobtam őket. Az első kapásomra nem kellett sokáig várni, a nyeletőféke sorsomról csak úgy pergett le a sok zsinór.
Mivel nem szoktam mélyvizeken horgászni, így kissé meglepődtem, hogy mennyivel több energiára van szükség a halfárasztáshoz, de nem ez volt számomra a legmeglepőbb. Lehet horgászok én is egy... Te horgászni? Most miért? Ne szívas már. Nem szoktál te horgászni? Mikor horgáztál utána? 8 éve? Ha van hal a tóba. Ez legyen. És hoztál botot magaddal, vagy? Nekem nincs botom. Hogy csapatsz egy botot? Hát van egy botom, de hát az gyerekkori botom, azt Ha most is. adjam oda. Hát miért? Hát mert te egy vadorzó voltál régen, és nem akarom, hogy eltörd. Hát vigyázzok. Na, vedd ki a forgodat. Jó, amikor kiveszem, azt majd utána. Ha még nem említettem volna, ez a dugóval felszerelt kis bot életem első botja, amit régóta őrzök és óvok. De jó testvérként felajánlottam és átszereltem fenekező készségre. Kész is vagyunk. Utoljára gyerekek voltunk, mikor együtt horgáztunk, és bevallom, kicsit már hiányzott ez az együttlét. Mint a régi szép időkben. Szarabakóba. Nekem soha nem volt szerencsém a halakhoz. Jó, de egyébként meg egy szabályt elmondok, amire nagyon érdemes odafigyelni a halaknál. A hal mindig akkor kap, amikor nem figyelsz. Úgyhogy ne vedd le a szemedet a kapásjelzőre. Aki horgász, az tudja, miről beszélek. Ahogy telt az idő, én egyre több halat fogtam, még bátyám unalmában ült mindaddig, még nem nála is beköszöntött végre a szerencse. De mit csinálsz? Mi van? Óvatosabban előre engeded, Hát de nem ki közbe kell tekered, de tekered előre, vagy úgy, és úgy szépen húzod magad felé. Úgy, lassan, nem kell. Ó, öcsém, hát hogy horgász? Nem emlékszel rá, hogy kell fogni a halat? Nem. De nézd meg, megy vissza. Hát jó, hát ezek ilyenek. A Hát fék azt az most- be van állítva, engedj egy kicsit balra. Melyik az? Ez. Bátyám úgy látszik kissé kijött a rutinból, de az is kiderült, hogy egy cseppet sem babonás. Szedjük a kis halacskát. De miért visszaengeded, adjál neki egy puszit majd. Dehogy puszilom meg, De hát adj tiszta már neki egy nyáka. puszit. Nem puszilom meg. Adj neki egy puszit, mert a szerencsét hoz. Nem adok puszit neki. De adjál neki, mert a Nyálkás. szerencsét hoz. De szerencsét hoz. Adj már neki egy baszki, Tomi. puszit. Na. Úgy, azt engedd vissza a szegénykét. Na. Ma meglátod, hogy szerencsét hoz. Talán a horgászat terén kissé babonás vagyok, de a tény, hogy a puszi meghozta a szerencsét. Legalábbis nálam, mert bátyámnak sokáig kellett várni az újabb kapásra, minél megszegte a legfontosabb szabályt. Zotyó, vissza a botot. Meg a botomat. Zoltán, mondtam, hogy figyelj a Pecel. Jó, hát telefonáltam. Mondtam, a hal akkor kap, semmi baj amikor nem nincs. figyel oda. Jó, de azt, hogyha Megvan a elvitte botod. volna. Nem vitted, látod meg. Nem hiszem el. Nincs semmi gond, nyugodj meg. Jó, de hát ez a gyerekkori botom, öcsém, hát életem első botja. Ugye 20 évig megvan, 20 éve megvan. Majd meg lesz még 20 évig. Ja, rajtad múlik, akkor biztos. Aggódjál már. Nyugalom. Állabátyám testépségét feláldozó ugrásával megmentette a féltvörzött pecabotomat, és kifogta második halát. De a szerencse továbbra sem állt mellé, ezért megsajnálva felajánlottam neki a könnyű szerelékes botomat, mivel keszegekre szoktam vadászni. Hát, ha az szerencsét hoz neki. Pár perccel később. Bátyám úgy látom, hogy vízből horgászik. Bevitte a bokorba, és muszáj volt bemenjen a vízbe, máskülönben belegabajodott volna. A keszegező boton meghozta a szerencsét, csak arra nem gondoltunk, hogy az ilyen kapitális Nem lesz. kis hal. Le fogja tépni ezt a 10-valahanyas zsinót. Nagyon húz. Nézd meg, viszi, alig lehet tartani. Nem baj az. Már elzsibott a kezem, vagy 20 percet tart. Ugye. Bátyám azért kihasználja a botom által nyújtott kis örömöket. Biztos megy hal. Hogy aztán egy 2 kilós izét megszenvedtessen itt téged. Egy mázsás vaddisznót elhúzott. Hosszú fárasztás következett, kímélve a szereléket,
mi során bátyám egyre nehezebb akadályokon keresztül végül kifogta élete halát. Ez jó küzdelem volt. Igen. Na engedjük vissza gyorsan. Kissé irigykedve néztem bátyám önelégült arcát, ahogy ezt a 14 kg körüli tőpontyot tartotta a kezében. De ugyanakkor jó horgász lévén örültem, hogy abból a bizonyos adagból jó sok került a bakójába. Öcsém, adom, botomat, azt nézd már, mit fog egy... Ez ilyen. Na jó van, ennyit. Immár mindketten jobb kedvel folytattuk tovább a horgászatot, de hamarosan megtörtént a katasztrófa. Volt ez? Mi csináltál? Mit csináltál? A botomat összetörted. Elcsúsztam a parton. Ne idegesítsél Hát már. nézd meg is ütöttem magam. Meg a botomat összetörted. Hát nem hiszem el. most állja. Öcsém. 20 évig vigyáztam rá, összetöröd. Hát de inkább az aggódna, hogy majdnem magamat is összetörtem. Hát de nem érdekel, Ez most csak egy miből, de a rohadt botomat bot. meg összetörted. Ez csak egy bot, ne aggódjál. Veszek neked másikat. Ja, itt vigyáztam gyerekkorom óta, összetöröd a pecámat. Hát nem hiszem el. Sajnos a horgászat vége nem happy end lett. De hogy ez még tovább romolhat, na arra végképp nem gondoltunk. Horgászunk. Hát mit csinálsz? Horgászunk. Itt tilos a horgászat, telepítés volt a tavon. Hát de Hát az izén mondta, hogy jöhetünk. horgászhatunk itt nyugodtan? Az ő tava. Semmilyen hagyják el a területet, nem lehet horgászni. De ez a tava? Itt nincs meg semmilyen. Hát de akkor Zotyó, hát ez most ez a, hát nem úgy tudtad, hogy ez az öv. Ott jöttünk el, mert még néztük is, hogy ott... Néztük, hát még Ernő is. Valamit nagyon elnéztek, mert itt tilos a peca. Telepítés volt, tilos a Hát, jó, hát végül csak filmet forgattunk, egy rövid kis rész van még, hogy hagyj vegyük. Hagyják el a területet. Nem lehetne valamit? Egy sportjegyet, vagy valami, nem kell nekünk semmi hal, csak... Hagyják a területet, itt mindenféle peca tilos. Le van tiltva, nem érdekel, hogy filmet forgatnak, hogy mit csinálnak. El lehet tolni a sátorfát, vagy hívom a rendőrségre. Ne hívja, hát... Jó, hát most inkább nem annyira, elmegyünk, nem csak- izé, csak na, hát meg akartuk fejezni a féldát, hogyha most ez olyan gond, nem tudunk megegyezni, akkor Nem, Akkor inkább meg pakolunk, de Akkor elnézést Jó, nem elnézést, akartunk mi, oké. semmi baj. Jó, akkor hát pakoljanak, és akkor nem lesz probléma. Jobbnak láttuk, ha gyorsan továbbállunk, mielőtt még tényleg bajba kerülünk. Az pedig, hogy hol horgáztunk, talán örök rejtély marad, se félreértést pedig mi hamarabb el akartuk feledni. Nem kérsz egy... mit? Nem kell. De viszek egyet neked is. De nekem nem kell, nem vagyok álmos. De majd álmos leszel. De nem leszek álmos, bírom, nem. Hát akkor neked nem kell, én viszek. Jó, hát akkor vigyél magadnak. Mivel nem akartam megadni a lehetőséget bátyámnak, hogy igaza legyen, ezért nem fogadtam el az energiaitalt, holott pedig fáradt voltam. Hisz az előző éjszaka is hosszú volt, nappal pedig megint nem aludtam semmit. Így aztán fáradtan indultam neki az utolsó estének, miről ekkor még nem is sejtettük, hogy mennyi izgalmat fog tartogatni a számunkra. Most egy olyan krumpliföldre, Buzára megyünk, hogy délután szóltak a gazdák tegnap, hogy erősen vadkáros, valószínű, hogy a disznók jól megkezdték, megnézzük, és akkor ide kiültök és várjátok, hogy esetleg még világosba megjönne. Jó. Ez az egész plac, ez frissen van. Hát, De beljebb is. látom ezt elég rendesen. Nézd meg ott. Aha. Ja. Hát itt, ha kitartatok, valami biztos, hogy meg kell, hogy jöjjön időbe. Mondjuk, Jó hogy elnézem, szétverték. szarvas is, disznó is járja. Hát akármi lehet. Ja. Oké, akkor egy kalappa. Szavaztok. Itt járnak, de oda erre kell számítani valószínűleg este. Itt a váltóik. És akkor itt jönnek. Hát látszik is, hogy itt teszik a burgonyát. Valószínűleg innen járnak. Igen, elég hiányos a burgonya, de itt az egész. Még ki van így gyomlálva. A szarvas jön. Hát az mekkora? Az nem disznó. Mert hogy szarvasok is járnak. Hát biztos, mert ez is szarvas nyom, és nagyon nagy. Ez olyan, mintha bika lenne. A friss nyomokat látva biztosak voltunk abban, hogy ezúttal sikerrel járunk. Azért jót horgáztunk, nem? Nem számítjuk, hogy nem kihívták ránk a rendőrséget, akkor igen.
Ahogy várakoztunk és telt az idő, rajtam egyre jobban mutatkoztak meg a fáradtság jelei, mit hamarosan már nemigen tudtam titkolni. Mondtam, hogy álmos leszel. Most itt van, álmos vagy, és itt nyavajogsz nekem. Nem nyavajogok. Te nyavajogsz. Semmi más nem csinálsz, csak fáradt vagyok, ilyet aludni biztosan akarok, csinál. de ilyet csinálsz, ahelyett, hogy aludtál volna. Most itt nyavajogsz. Na, én nem nyavajogok. Bátyámnak igaza van, néha tényleg nyavajgok, csak nem szeretem beismerni. Ahogy várakoztunk, egyszer csak egy hatalmas gimbika jelent meg a messzi távolban. Látod? Látom. Ez egy nagyon komoly bika. Talán a terület egyik legszebb bikája. Még nem láttuk, meg szerintem még senki se látta. Olyan 8 kg felett lehet szerintem. Fiatal bika. Szerintem 6-7 év körül lehet. Utoljára olyan 10 évvel ezelőtt láttam ekkor hatalmas akkancsos bikát, ami egy folyópart szélén volt, és olyan 10 méter távolságról farkas szemben néztünk egymással. Én úgy gondoltam, hogy jobb, ha tovább állok, mielőtt még valami történne kettőnk között, amit nem szeretnék. Most ez olyan kb. 180-200 méterre van, de innen is nagyon gyönyörű. Már megérte itt lenni Zircen, hogy újra lássak egy ilyen hatalmas kapitális nagy bikát. Miután kigyönyörködtük magunkat, tekintélyt parancsoló bika lassan búcsút intett, és eltűnt a sűrű bozó takarásában. Tovább várakoztunk a vaddisznókra, de egy őzikén kívül semmit sem láttunk. Majd mikor ránk esteledett, egyszer csak hatány tűnt fel a sötétben, mik egyre csak közeledtek és közeledtek felénk. Rémisztő hatás keltve bennem. Jön a 6. Nagyon brutális. Egyre közelebb kerültek, még nem úgy döntöttünk, hogy itt az ideje felkapcsolni a lámpát. Valószínűleg ez a 6 szarvas bika, ez túrta össze itt a krumpliföldet. Lehet, hogy vannak disznók, de mi nem találkoztunk vele. Most szedelőzködünk és elmegyünk egy búzatáblát megnézni, hát ott összefutunk disznókkal. Most meg elmegyek pisilni egyet. Még bátyám pisil, addig én kihasználom gyors az alkalmat, mert baromi álmos vagyok. Kissé aljas módszerre vetemettem, de a szükség néha törvényt bont. Na mehetünk, szedelőzködjél. Jó, menjünk. Feltevésünk szerint a szarvasok okozzák a vadkárt, ezért vaddisznóra itt hiába várunk. Tyson, gyere ide. Végre elérkezett a pillanat, hogy kissé felfrissítsem magam. Mehetünk? Mehetünk. Elindultunk a búzatábla felé, miközben a szemeim lassan kipattantak. Na innen csendben, gyalog megyünk tovább. Mit csinálsz? Mit csinálsz? Mit keresel? Hol az energiaitalom? Nem láttad? Micsodát? Az energiaitalom hol van, Tomi? Honnan tudja? Megittad. Én nem ittam meg. Megittad. Nem ittam meg, elhagytad biztos. Megittad. Én nem ittam meg. Biztos. De szóltál volna, odaadtam. De nem ittam meg, hát max Ne elhagytad nézzél, szerintem. A lámpát megkapcsolt le, mert meglátják. De mondom, nem ittam meg. Biztos megittad. Nem ittam meg, itt a fogja. Te ittad, a lámpát kapcsolt. Jó, majd lekapcsolom.
Már csak vágunk képet akarok. Kapcsolj. Vegyem fel, hogy itt sétálunk lefelé. Ne vedd fel, maradj csendben. Hát nem fogsz szólni semmit, hogy a világ. de valahogy mutatni ki, hogy itt megyünk lefelé. Világítom, mi ad löv. Istenem. Hallod? Csak Mit? Hallod? Rágják a disznók a búzát. Nem hallok semmit. Figyelj! Itt vannak bent a búzában. Ide értünk a búzatábla széléhez. Bent mocorognak a disznók, lehet hallani, hogy esznek. Nem tudjuk, mennyien vannak. Most várunk még egy kicsit, hát ha valamelyik kilép ide az útra, és itt meg tudnánk lőni. Meddig várunk még? Türelem. Jó van, csak kérdeztem. De mi van, ha nem jönnek ki? Nem tudom, inkább maradj csendben. Itt vagyunk még mindig a búzatábla szélénél, már vagy fél órája. Bent esznek továbbra is a disznók. Most megpróbálunk egy olyat, hogy óvatosan rájuk cserkelünk. Hát, ha tudunk lőni közülük egyet. Rossz előérzetem támad, s számomra egy cseppet sem volt szimpatikus ez a terv. De bízva bátyám tapasztalatába követtem őt. De így utólag bár ne tettem volna. Lassan. Figyelj, most megáll. Most már elég közel vagyunk. Itt vannak előttünk. Figyelj, egyszerre felkapcsoljuk a lámpát. Akkor te tudsz felvenni, meg megpróbálok lőni egyet. Jó, oké. 3-ra. 1, 2, 3. Hol van? Szaladnak. De hol? Nem látom őket, túl nagy a búza. Itt sem látom. Várj, jön valami. Nem mozog. De ez felén tart. A francba nekem jön! A p***! Jön, tána. Mi? Zotyó. Zotyó. Itt vagyok. Volt ez? Semmi, hát lőttem egy disznót. Majdnem ezt magam rohant felém. Mitől ijedtél? Hol van? Itt a disznó. Hát de Ez süldő. szaladt fele még van, azt hittem nekem akar jönni, vagy miért? Nem a kutya szaladt felézért nem? Nem tudom. És mi belé lőttél? Hogy Itt a talált? művelési nyomba. Itt pont ki akart szaladni. De minek futsz el? Hát szaladt felém, csak azt láttam, hogy itt szaladt felém, azt itt elmenekültem, mondom, nehogy itt megharapja. Hát olyan közel volt hozzám. Dehogy is, Tomi. Süldők voltak bent a búzába, de szerintem a kutya szaladt feléd, nem a disznó. Hát nem tudom. Na jó, mindegy, csináljuk valamit. Életemben még sosem vert a szívem ennyire, mintha egy kolibri lettem volna egy pillanatig. Mikor közeledett felém az a valami, rögtön bátyám rémtörténete jutott eszembe a vaddisznóval, ezért futásnak eredtek. Végül nem tudtam meg az igazságot, és nem is érdekelt, mert úgy éreztem, itt az ideje befejeznünk a vadkár elhárítást. Na, örültem, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen a vendéglátást. Gyertek máskor is. Biztos majd. lehetsz. Jó utat, Isten áldjon benneteket. Összességében szép emlékekkel hagyom el Zircet. Hisz csodás kirándulás volt a számomra, tele élményekkel az egyik legszebb helyen, ahol valaha is jártam. A vadászok számára viszont Zirc maga lehet a paradicsom, hisz őket két jól felszerelt vadászház várja, hol van lehetőség lovaglásra, offroadra, vadnézésre, illetve közel a Balaton és télen pedig itt a síparadicsom, Eplény.